Alig vártam ezekre a gépekre sokat. Az őrlő, az eszpresszó gép. Az őrlő az könnyebben jön. Szerintem azt bontom ki most elsőnek. Ez nem fog ilyen könnyen menni. Van benne anyag. Ez volt az őrlő, az, aki csavarhúzott. Italiano. Na gyerekek, mit rejt a doboz? Itt van akkor nekünk a szennyvíz, bejövő víz. Hol fog meg? Ugyanis nem szereti a gép, ha a csepptálcáját fogod meg. Simán le tudod törni, vagy el tudod görbíteni. Csak és kizárólag itt a kis talpacskái alatt szabad fogni. Katalógus. Még egy katalógus. Ezt egy külön bemutatom, mert ez a kis cipős doboz szexi dolgokat rejt. Karácsony! Garancia. Sok leszedni való fólia. Itt viszont kérek majd egy kis segítséget. Ezt le kell emelnem róla. Sikerült kicsomagolni a képeket. Mindjárt közelebbről megnézitek, hogy mennyi mindent adtak hozzá, és munkát, feladatot, ugyanis tele van brutál erős lézerfóliával, amit kapargathatok le. Ez az, amit nem szeretnétek eljátszani akkor, amikor már forró a gép, mert az életbe le nem szeded. Látjátok, milyen könnyű leszedni a duggatott rácsokról egyesével? Nem baj, a szépségért meg kell szenvedni. Nézzük, mit rejt a tartozékos kis dobozka. Van benne rengeteg hasznos dolog, többek között egy mikroszálas törlőkendő, kezdő tisztítószerkit, na és most figyelj, gyönyörű, puha, bőrbevonatú portafilter, tapintás, amit hófehérke bőréjé. Van belőle egy egykifolyós is, ugyanis mindig jó, van két kar. 2 dupla kosár, egy sima falu és egy döntött falu, amivel a tróttal tudod pattintani. Van még nekünk vakszűrőnk, matricák, mart alumínium rohadt nehéz tömörítő, és a kedvencem egy műanyag bizbasz. Nézzük a papírokat. A legelső, itt fogd, itt ne fogd papír. A második, ennek azért van értelme, ez a gyári kézikönyve a gépnek több nyelven, tényleg olvasd el, hasznos. Van egy gyors installálási kivonatod, amiben gyakorlatilag minden bele van írva, hogy hogyan ne roncsd be az első gyors bekötést, ha már be vagy indulva, hogy mindenképpen kávézni akarsz, miután megvetted. Regisztrálásról szóló papír, garanciakönyv, illetőleg a főbb alkatrészeknek a beli papírja. Van egy szép csomagod, szennyvíz, illetve a tiszta vízes befolyócsöveket, ezt tartalmazza. Most, hogy a gépet már összeraktuk, itt az ideje, hogy beinstalláljuk az őrlőt is. Mi van a csomagban? Kapsz egy ilyen őrölt kávé tartót, igazából túl sok értelme nincs, mert presszóra fogjuk használni az őrlőnket. Benne van nyúlja a gari jegy, használatutasítás, de ami minket most érdekel, az nem más, mint maga a portafilter tartó, és hozzá az impulsz.
Nézzük a finomságokat. Marta alumínium mikrokapcsoló, hőszigetelt gőzkar, nagyon praktikus. Amint említettem már, puha bőrbe vonható sportafilter, szilikon gombok, a fekete zafírkristály kijelzőn, végre nem rácsos, hanem lukas csepptálca, praktikus, ha mérleget használsz, de nagyon. Ide tudod beönteni a vizet, hogyha nem hálózati vízről használod, hanem mobil tankkal szeretnéd nyomatni a gépedet. Tegyük a helyére a vizet, aztán hajrá, kapcsoljuk be, nézzük meg mit tud. Nézzük meg előtte még a papírokat. Na, ez a papír viszont most tényleg fontos, ha gyorsan be akarod kapcsolni a gépet és használni szeretnéd, úgyhogy röviden összefoglalom nektek. Itt megtalálható, hogyan kell a gépet kibekapcsolnod, milyen a standby és oda hogyan jutsz el, hogyan váltasz át tartályos, illetve hálózati víz között, hogyan töltöd fel a tartályt, mit jelent az F1, amit sokan kérdezhetek már tőlem. Itt is amúgy be tudod programozni a gépedet papír alapján adaghosszra, hőmérsékletre, de applikációban szerintem egyszerűbb. Úgyhogy kapcsoljuk is be a gépet. Alsó bekapcsolás után itt most tartályos módon rámegyünk, hosszan nyomod a két villogót, miközben az F1-et írja ki, és szépen elkezdi mindjárt majd csurgatni a vizet. Ezután elkezdődik a felfűtés, ennek a ikonját látod ott jobb oldalt pirosan villogni, egy idő után megjelenik a hőmérséklet is, hogy hány foknál jár a gép. Az egyik kedvencem a 8 menüpontból álló applikáció, ahol mindent be tudsz állítani, amit szeretnél. Ha erre kíváncsi vagy, akkor nyugodtan csinálok majd róla nektek legközelebb a videót, úgyhogy most egy picit gyorsan lepörgetem. Vízbeállítás, hőmérséklet, blablabla, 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 egy szóval mindent be tudsz programozni. Nagyon boring, úgyhogy most nem mondom el. Ami jobban tetszik nekem ebbe, azt, hogy fel lehet tölteni recepteket, amiket más Eagle One Prima felhasználók le tudnak tölteni, és az alapján bekonfigurálhatják a gépüket az általad küldött kedvenc kávédra. Éveken át beszéltünk a viktóriásokkal, hogy miért nem oldják meg az állandóan lukas csepptálcát. Tadám! Egy imbusszal zárható csepptálca. Hogyha mobilan használod, nem fog elfogyni végre a zac, és az összes juice smoke lélni belecsöpög. Ha pedig hálózatra akarod kötni szennyvízre, akkor már nagyon egyszerűen bedugod a csövet, rácsavarod és oda megy. Pont. Hát nem zseniális így? Na hölgyek, urak! Köszönöm szépen a figyelmet, ez volt az unboxing videója a Victoria Arduino Eagle One Prima egykaros kis gépecskénknek. Végre megérkezett ide a főhadiszállásunkra, gyönyörű matt feketébe, hozzá ugyanolyan matt feketébe hozzágyártott Victoria Arduino Eagle One Prima logóval ellátott Special Edition az Eurékától, ami gyakorlatilag egy brutál jó atomördöm az Euréka portfóliójáról, de erről majd beszélek nektek a következő epizódban, amikor használjuk, megbőgetjük, felcsavarjuk a motorokat, és megnézzük, hogy tényleg ennyire jó-e, hogy ennyi pénzt kifizessen érte az ember. Spoiler alert, kurva jó, szerintem nagyon jó, megéri, de fel kell törni a malacpersejt, azt tuti. Hamarosan jövök a bemutatóval.